A Delecskei Művészeti Oktatás 30. jubileuma alkalmából félévzáró hangversenyével várta a művészet kedvelőket a Delecskei Alapfokú Művészeti Iskola Fúvó Zenekara február 17-én a Városi Művelődési Központ és Könyvtár színház termében. Az ES során az eseményen résztvevők ismert klasszikus művek mellett olyan népszerű filmek betétdalából is hallhattak részleteket, mint a Titanic vagy James Bond. A 30 éves jubileum tiszteletére számos program várja városunk lakóit az év során, tudtuk meg Fazekas Árpádtól, a Fúvó zenekar vezetőjétől, aki beszélt a zenekar hagyománynak számító rendezvényeiről, valamint a fél évzáró koncert produkcióiról is. Minden fél évben szoktunk a Fúvó zenekarral koncertet adni, ami csak a Fúvó zenekarról szól. Májusban a Delecskei zeneesték kapcsán a térzenét szoktuk csinálni, és ilyenkor februárban mindig itt a műfázban. A műsorunkon nem csak a fél év során tanult új dolgok szólalnak meg, hanem minden más, amit még nagyon szeretünk mi, illetve a közönség is. Tehát ebben vannak indulók, filmzenék és egyéb könnyű zenei slágerek. Úgyhogy nagyon színes lesz a műsor. A Delecskei zenei oktatás 30 évvel ezelőtt vette kezdetét, és az évek során számos kiváló eredményt értek el az intézmény berkeiben működő zenekari csoportok. A megalakulást követő másfél év után a Fúvó zenekar is megkezdte működését. A három évtized alatt, az iskola égisze alatt számos diák nevelkedett fel, akik életére a zene és a művészetek a mai napig hatással vannak valamilyen formában. El tudunk azzal büszkélkedni, hogy ez alatt a 30 év alatt, mióta a Delecskei Művészeti Iskola működik, nagyon sok olyan fiatal nevelődött itt ki, akiből profi muzsikus lett, zenész vagy tanár, akinek ez a szakmája, de ugyanilyen büszkék vagyunk azokra is, akiknek ez a hobbija, vagy annyira megszerette a zenét, hogy koncertlátogatókká váltak, és így élik a mindennapjaikat ezzel a gazdag dologgal, hogy zene és művészet. A művészeti iskola közel 30 évvel ezelőtt egy olyan időszak alatt alakult, amikor a színházak és művelődési intézmények bezárták kapuikat. Az intézmény, melyen bizonyította nem fogott az idő vasfoga, Csík István egykori iskola igazgató kezdeményezésére jött létre, mondta el televízióknak a Delecskei Alapfokú Művészeti Iskola jelenlegi vezetője, Krucsó Zoltán, aki hozzátette, eleinte szkeptikus volt a művészeti iskola megalakulása kapcsán, de annál nagyobb meglepődéssel fogadta a meghívást az intézmény testületébe. Akkor kiderült, hogy bizony ő már összeszervezte a 20 akárhány tagú művészetiskolás stábot, és szeptember elején kezdjünk. Hangszereket kölcsön kaptak, és a Bocskai iskola adott helyet nekünk. Sokáig úgy is működtünk, mint a Bocskai iskola része. Aztán az elmúlt évek során ez a bizonyos 30 év, ahogy telt múlt, bebizonyítottuk, hogy bizony életképes intézmény, és egy nagyon, nagyon jó kis csapatot összekovácsolva bizony komoly eredményeket is értünk el. Nagyon hamar bekerültünk az országos vérkeringésbe is. Nem csak megyei országos versenyekre jutottunk el, és bizony komoly első, második, harmadik díjakat hoztunk, hanem a külföldi partnerek is egyre csak nőttek, sokasodtak. Több országban is volt meghívásunk. Az intézmény számos nemzetközi elismerést is elkönyvelhet magának, hiszen Lengyelországban partneriskolai kapcsolatot alakítottak ki, valamint számos sikeres fellépéssel büszkélkedhettek Székelyföldön is. Igazgató úr elmondta, mindezek mellett mi sem bizonyítaná jobban a delecskei művészeti oktatás színvonalasságát, mint a hazai versenyeken elért sikerek. De vajon hány diák volt részese a három évtized sikerének? Hát ezt még soha nem próbáltam összeadni. Nagyjából évente ilyen 300 körül voltunk sokáig, 300 fő körül, plusz-minusz 20-30, és most volt egy, 2021-ben volt egy mérföldkő, amikor intézményi átszervezésen estünk keresztül, és ekkor kaptunk még plusz 3 telephelyet a meglévők
mellé, és hát ezáltal megduplázódott a tanuló létszámunk. Most 600 fő körül vagyunk, plusz-minusz 1-2-10-15-tel, de hogy ez alatt a 30 év alatt, hát ezt nem is tudom. Sok. Nagyon sok. Egyet tudok, a pályára került tanulóink, akik követték mesterüket, az már most 61-2-nél jár. Az intézmény berkeiben a tanulók zene, képzőművészeti, táncművészeti és most már színművészeti ágon is elsajátíthatják az alapokat kiváló szakemberek útmutatásával. Most jelenleg 32 tanárunk van. Ez úgy jön össze, hogy 20-22 álláshelyre van elosztva, óraadóink vannak, Debrecenből járó, a Kodály Filharmóniából ide járó művészek vannak, és mint óraadó tevékenykednek. Főállásos az 16, ha jól emlékszem. Most ez a szám, ebben nem vagyok biztos, de az a telephelyekkel összesen 32-en vagyunk most. Merem remélni, hogy a következő 30 évet hozzájövő iskolánk életében. A város hozzáállása nagyon jó, önkormányzata nagyon jó a kapcsolatunk, a helyi egyházakkal is kiváló munkakapcsolatot ápolunk. Szerintem az emberek szeretnek bennünket, jönnek, látjuk, én úgy gondolom, hogy ugyanezt fogjuk folytatni tovább, ugyanezt a minőségi munkát.